Figyelj, te borom! Ide figyelj a kamerába. Erre van a kamera, te barom. A leszarom. Hogy kicsit kell mindenkinek vízből, meg ilyeneken a flagzét. Ennyi dicsák, buksi. Hát bazd meg! Vigyázz, kocsi, kocsi! Vigyázz, autó! Basszak! Bemegy alá jóval! Add már ide. Mindjárt, mi akartál? Tudta, még messze vagy. Paraszt kommandó. Mondtam én, te még messze vagy. Nem vagy te. Nem vagy én, most megküzdöm a világnak. Mész edzést? Akkor kap be a faszom. Beszélem. Hányom a buksi? Indulj már, ne te! Hú, bazd, ebből nagy esés lesz. Húha, húha, húha! Bolondos dallamok. Hí, bazd meg. Szegény gyeszka. Hí! Na, még egyszer. Na, még egyszer. De Előre kell állni. összevesznek a balfaszkák. Redna! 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 Lefogy a memória, bazd meg. Redna! Redna! De szól telefonodba. Nincs dönt. Figyelj, bazd meg, de figyeld ezt a szart. Maradok a kis deszkánál. Maradona! Nem kell ez a fogony. Figyelj, figyelj! Ez ilyen. Na most egyesest. Morra. Most egy technikáját profizmus. Hedna! Hedna re! Keresztkommandó, hogy áll? Varga már sok ilyet csinál. Na, nézzük. Figyelj! Fingerboard könnyebb. Lesz a videónak. Mennyi? Mondom, de könnyebb. Te buzi. Egy nagyot. Aha. De még azt sem tudtam, hogy hangzik téma vagy. Hülye buzi. Na kamerázd! Még egy jó nagyot esik. Mi? Na. Hátrafele! Na hátrafele bozd. Hát az elhisszük. Ez már. Gurulnak elég! Füstöl a gumi! Itt van nektek! Ez most! Ha leszorom. Levőkének tetszik külső. Nesze. De. Kus, kutya, kus! Menjél már te buzi. Állj!